Sziasztok! Megint csak bejelentkezünk egy kis videóval, megyünk ma egy Infiniti Q50-et megnézni, egy 2.2 dízel, egy manuális 6 vagy 7 fokozat? 6 fokozatú kis autót, Annának lesz a kocsi, ő is ilyen Infiniti őrületbe fog kezdeni. Még hogy mi lesz a kocsinak a sorsa, az egy jó kérdés, mert lehet, hogy meghagyjuk gyáriként, de az is előfordulhat, hogy egy kicsit átépítgetjük legalább optikailag, hogy valahogy ki is nézzen. De tartsatok velünk és nézzük meg közösen ezt a kis autót, így belevágjuk azért. Na, szóval mai nap, vagyis hát nem is a mai nap, hanem már a hétvégén megnéztünk egy fehér Infiniti Q50-et, meg megnéztünk ma egy szürkét, egy sötétebb szürkét. A kettő közötti különbség az nagyjából az abba annyiból múlik, hogy az egyik negyedmillióval többe kerül, több is a kilométer, és öregebb is, és automata, ami nekünk most itt hátrány. És néztünk egy másikat Pesten egy kereskedésben, ami az olcsóbbik, kéziváltós, ami előnyös, 2016-os és 80 000 kilométerrel, vagy 80 000 kilométert futott körülbelül, viszont Franciaországból hozták be, tehát nem tudjuk, hogy milyen múltja van, de ránézésre elég szép állapotban van. Sokat nem is tudott mondani a csávó, mert elég... Igen, a kereskedőnk az elég fura volt, telefonon beszéltünk egy Gyürgével, hogy akkor megyünk megnézni, oda is értünk, helyek közel, mert egy másik telepre mentünk, nem oda, ahova a kocsi volt víve, a székhelyükre, mindegy is, de végül meglett a kocsi, de közben nem is az a csávó volt ott, akivel beszéltem telefonon, az meg egy bunkó volt, de Isten igazából mindegy, kicsit harcolnunk kellett vele, hogy egyszerűen előrébb álljunk, nehogy összetörjük a kocsit, míg előrébb állunk, álljunk vissza, ablakot ne engedjük le, mert poros lesz belül a kocsi, meg ő szerinte a Mini Cooper az egy, autó, igen, az a legjobb autó, és a legmegbízhatóbb is. Igen, tudjuk, hogy nem. Na mindegy, szóval a második autóra, tehát erre a szürke Q50-re adtunk egy ajánlatot. Most ott állunk, hogy várunk, és várjuk, hogy visszajelezzenek, hogy akkor hogy tudjuk elindítani a vásárlást, mivel hogy nekünk van most egy kis piros Yarisunk is, amit szeretnénk, hogy beszámoljanak az értékbe, és akkor nem kell foglalkoznunk az eladással. Első körben amúgy 600 000 forintokat adtak volna érte, tehát a többi kereskedésbe. Itt most egy elég jó árat ki sikerült harcolnunk, úgyhogy hát meglátjuk. Ha nem jön össze, akkor megyünk tovább, és akkor nézegetünk még, de szerintem ez így első körben jó. Majd hogyha tényleg azt mondják, hogy oké, akkor csinálunk egy pár videót arról a kocsiról is. Na szóval, most, hogy így bejelentkeztünk az előző videóval, most még gyorsan felhívtam még egy Infinitit, amit szeretnénk megnézni. Szög pontosan ugyanolyan, csak még egy pár extrával. Ez itt van tőlünk 16 kilométerre, úgyhogy el is megyünk megnézni. Hát, ha kedvesebbek velünk, meg többet megtudunk erről a kocsiról is, meg hát több extra van benne. Hozzad, és akkor jó lesz, visszük a kis állványunkat is. Tehát megnézzük még ezt a kis Infinitit, árában majdnem, hogy ugyanaz, mint az előző, tehát pár ezer forintos különbségekkel érdemes azért több autót is megnézni. Igaz, hogy az előzővel sem volt semmi gond, de azért nekünk is fontos, hogy bánik velünk az eladó, mivel hogy azért mégiscsak egy valag lóvét próbálunk, még szeretnénk elkölteni itt Annával, ami azért mondjuk úgy... Egy életre szól körülbelül. Jaj, ezt rossz kulcsot hoztam. Na mindegy, akkor visszamegyek a másik kulcsért. Igen, na szóval azért 4,5 millió forintos autónál azért meggondolja az ember, hogy kitől veszi, még hogyha kereskedő mind a kettő is, akkor is azért talán szívesebben megveszed egy olyan embertől, aki közvetlen, jó fej, lehet vele beszélni, többet tud a kocsiról mondani. Úgyhogy szerintem, ha komolyodik a helyzet, akkor bejelentkezünk onnan is. Na, közben meg is néztük
Bocsánat a fényviszonyok miatt. Minden jó vagy. Kapcsolok ki világítás, bocs. Közben megnéztük Annával a... Már villog a tankom. Igen, szegénységmérőnk bekapcsolt. Megnéztük az Infinity-t. Ott megy előttünk. Ez lesz az Annának az új kocsia. Ami nem titok. Mert most megyünk, írunk egy foglalós papírt rá. Szerintem brutál szép. Hát sajnos manuális váltós, nem automata, de megy mint a rakéta. Vannak rajta normális gumik, napfényzető extraként. 360-as kamera, tehát tényleg minden benne van, ami kell. Megnézzük, hogy mi lesz. Tehát, hogy Anna szerintem örül, azért szerintem azért mégiscsak egy brutál szép autó. Egy-két kisebb karcolás van rajta, de szép a színe, szép a hangja, sportfokozat, téri fokozat, ekofokozat, minden van rajta. Az elektromos tükör, tényleg minden, amit bele tudtak képzelni, az benne van, vagy benne volt. Mert a hátsó kis szőnyegünk hiányzik, úgyhogy keresünk is ilyen Q50 fekete hátsó kis szőnyeget. Ha láttak, akkor írjatok nekünk kommentet, és akkor nézzük a kocsit, majd körbe videózzuk mindjárt, jó? Második nap, megint csak egy nap eltelt tegnap óta, milyen hihetetlen, nem? Jó, szóval kezdjük olyan. Szóval most voltunk a kocsit lepapírozni, tehát lefoglalóztuk. Elkezdtük intézni a papírjait, hogy akkor az autó a nevünkre kerülhessen, meg hogy magyar rendszámot kaphasson a kocsi, mert külföldi okmányos volt. És még lehet, hogy még az is. Most már tényleg letettük a kis foglalót, úgyhogy most már biztos, hogy ez a Q50 lesz az Annának a kocsia. Csináltam is róla egy pár videót, amit most előbb láthattatok is. És majd csinálunk róla egy bemutató videót, akkor már tényleg a nevünkről lesz, a kis rendszámmal, körbemutatjuk jobban a kocsit. Meg elmegyünk vele egy tesztkörre, addig is kövessetek be minket a Facebookon, lájkoljatok minket